Az ENSZ határozata alapján december 3-a 1992 óta a Fogyatékos Emberek Világnapja, melynek célja, hogy felhívja a figyelmet a betegség, baleset vagy katasztrófa következtében fogyatékossá válók problémáira. A Kanizsai Dorottya Kórház mozgásszervi rehabilitációs osztályának munkatársai tegnap középiskolásokat láttak vendégül. Ezt az osztályt úgy gondoltuk, hogy részint szeretnénk bemutatni a nagy közönségnek, milyen fantasztikus munka folyik itt. Részint pedig szeretnénk, ha a Nagykanizsán élő gyermekek valamilyen módon kapcsolatba kerülnének a fogyatékossággal, mégpedig azzal a fogyatékos életmóddal, amit a Kanizsai Dorottya Kórház mozgásszervi rehabilitációs osztályán kezelünk. És így mondjuk a betegnek, hogy kedves segítségére, vége van a kérdésre. A diákok betegek, érintettek elmeséléseiből, illetve a látottakból, tapasztaltakból közvetlenül is megismerhették, milyen nehézségekkel küzdenek meg a fogyatékossággal élők. Tornatermeinket egy kicsit rendkívüli módon átrendeztük. Különböző segédeszközökkel készültünk, amivel imitáljuk, hogy például merev egy térd, vagy lekötjük a jó oldalát, és próbáljon meg bal kézzel megoldani rutin feladatokat, cipőt befűzni, kabátot felvenni, hogy ez milyen összetett feladatsort jelent egy fogyatékkal élő ember számára, aki ezt nap mint nap megküzdi. A program sorozatban általános iskolások is megismerhetik az osztály munkáját, december 3-án pedig nyílt napot tartanak, akkor lesz a témában meghirdetett rajzpályázat eredményhirdetése is.